A régi módi közepes. A klasszikus hőbörgők, az ütemesen skandáló drukkel csoportok régebben csak a szutykokból álltak, a közép elnevezés pedig az FTC régi stadionjának észak-keleti, Üllői út felőli, középső szektorának elnevezéséből ered. Igazából csak akkor kezdték el őket szutykoknak nevezni, amikor többen rájöttek, hogy ők valójában igényes szurkolók, így próbálták megkülönböztetni saját magukat a közepesektől. Mivel a 90-es évek elejétől a felnővő generációkból a külföldi irányzatokat követve ultra vagy huligán lett, az eredeti B közepesek mára már rendszerint 40 fölötti kalandorok. Mai napig szeretik a 80-as évek rossz fiús öltözékét hordani, szegecselt farmer zseki vagy bomber kitűzőkkel, felvarrókkal, Bundesliga séló, fülbevaló, számológépes óra, kedvenc csapatuk, esetleg a hazai egyesület szín összetételében megegyező külföldi klub kötöttsája, nyáron is válogatott meccseken batmanként eríti magára a magyar zászlót, illetve festi piros-fehér-zöld, de amúgy sem túl szép arcát. Szújkolás a magyar nóták, népdalok átköltött verzióiból, a hivatalos csapatindulókból, ezen kívül az ősi ellenfelek gyalázásából áll. Szívesen alkalmaz dudát és néhol kereplőt is kiegészítő zajkeltő eszközként. Szotyit, tök magot ropogtat, dohányzik, keményen iszik. A meccs előtt is már hangol a közeli éjjel nappalikban, kocsmákban, de mivel bejáratott módszere van a két dekás becsempészésére, bent is folytatja. Meccs után rendszerint megint iszik. Az ultra. Nem ám ultra, parasztosan magyarosan, hanem ultra, többes számban is, hangsúly a második szótagon, hiszen igazi olaszok vagyunk, vagy nem. Az igazi ultra mindenben csizmaországi példaképeit próbálja követni, megjelenés, szurkolói rigmusok, életvitel. Ahogy már korábban is utaltam rá, aki eleve déliesebb megjelenéssel rendelkezik, lelkileg is előbb azonosul az olaszos életérzéssel. Így hát ne lepődjünk meg, ha a magyar stadionok kanyarjaiban is, curvasud, nord, sok göngör, átra zselézett, hosszú hajú, napszemüveget viselő bohócot látunk, akik egymást szívesen szólítják Pietrónak, Giorgónak, Enzónak. Pár előénekese még az iskolás csoportnyi táboroknak is van, élvezettel ülnek fel a kerítésre, egyik lábukat a pálya, másikat a lelátó felé lógatva, arcukat napszemüveggel, sállal takarva, kezükben megafonnal, amin folyamatosan a sajátjaikat próbálják jobb szurkolásra biztatni. Mindenki, de mindenki szurkoljon, gyerünk, hosszú taps jön, a kezeket akarom látni, te is, ti is, basszátok meg, tegye fel mindenki a kezét, mutassuk meg ezeknek az utolsó földműves parasztoknak, hogy kitől tanultak szurkolni, gyerünk, hosszú taps, 1-2-H, és... Az ultracsoportok megnevezése sem vall általában túl sok kreativitásra, általában a csapat színét és valamilyen állatnevet próbálnak kombinálni olaszul vagy angolul. A 90-es évek elején még láttunk német nyelvű dreppériákat is, de feltehetőleg a bonyolult melléknévragozási sajátosságok miatt inkább letettek erről a túlszabályozott nyelvről. Mindennél jobban vonzódik a látványos szújkoláshoz, Dél-Európából ellesett módszerrel sállal napszemüveggel fedett arccal örömmel tüzeskedik, tehát fogja a működő görög tüzet, füstbombát, dobálja a konfettit, pénztárgép szalagot, költszép összegeket koreográfiák kivitelezésére, amit a csapat nem ritkán gyenge játékkal és vereséggel állál meg. Saját bevallása szerint csak a csapatnak készül látvánnyal, de mégis leginkább a nagyobb szurkolótáborok elleni meccsekre időzíti ezt a figyelmességet. A klasszikus hol? Az ultránál egy fokkal normálisabb, és kevésbé próbálja távoli országok kultúráját egy az egyben, itthoni közegben megvalósítani. Egyre inkább öregedő réteg, egyrészt a mostani tizenévesek minden eddiginél gyengébb bemos fizikumának, illetve a szinte metroszexuális casualektér hódításának köszönhetően. A huligán mozgalmak, mint az közismert, az angol lelátókról indultak ki és terjedtek tovább a mi irányunkba, az ultrákkal és a szutykokkal szemben alapvetően minden szurkolási kelléket, látványt mellőzve csak a hangerőre és az erőszakra épülő megnyilvánulásokkal. A klasszikus magyar huligán valaha bomberes Martin Skinhead volt, ez szelidült, át először a sportmárkák, majd a régi vágású lonsdale, Everlast, Fred Perry holmik viselésébe. Bár eredendően a huligán csak is az ellenfél hozzá hasonló szurkolóival keresi a fizikai kontaktust, a rendőrség felkészültségének köszönhetően szinte soha nem kerül már sor a mobok, csoportok közötti összecsapásra. Éppen ezért a magyar huligánkodás ma nem terjed tovább annál, hogy a vendégszektorhoz legközelebb eső lelátó részről viccesnek tűnő mozdulatokkal hergeljék, illetve tartsák félelemben az ellenfél szurkolóit.
Találékony, humoros nyelvezetük alakult ki az évek során. Te, üzengettek a lilák, hogy így meg leszünk baszva, meg úgy csúszni fogunk, de hiába próbáltunk egerészni már órákkal a meccs előtt, nem lett semmi matek, elbújtak a patkányukaikban a csicska bohócok. Egyedül a kékek, rendőrök, cipőztek meg pár srácot közülünk mutogatásért. A casua. Ők csupán az elmúlt pár évben kezdtek el megjelenni az itthoni pályákon, elnevezésük a bridgeportosan elegáns viseletre, tehát drága, márkás ruhákra utal. Eredetileg a rendőrség megtévesztésének céljával kezdtek el az erőszakos brit szurkolók lacoste, Ralph Lauren, Timberland, Burberry és hasonló holmikat viselni, hogy ez aztán Európa szerte hihetetlen mozgalmat indítson el. A casual csoportok szinte már csak abban versengenek egymással, hogy melyiknek igényesebb a kinézete, ennek megfelelően azt veszik csak igazán komolyan, aki nem sajnál 100 000 nagyságrendű összeget például egy Stone Island pulóverre. Bármit is vegyenek fel, kötelező volt a Burberry sapka, ami odakint már a szutykok is elkezdtek hordani, úgyhogy nem számít többé igényesnek. A klasszikus huligánokhoz hasonló a nők se riadnak vissza az erőszaktól, de azért valahol mélyen biztos bennük van, hogy mi lesz, ha elszakad a 80 000-es, legombolható iránytű spulcsia.